leépítette, és ugye ilyenek jöttek, és a Tisza megint ide küldte a provokátorait, ezek az ő eszközrendszerük, ez az ő eszközrendszerük. Szép jó napot kívánok mindenkinek, vagy éppen a legborúsabbakat, kinek mi, ki hova szavazott. Az egyik tábor szerint ma van a demokrácia ünnepe, április 12-t leszámítva, a másik tábor szerint ez a diktatúra kezdete. És hogy miért is, mert ma van július 13-a, amikor ezt a videót felveszem, és ma szavazzák meg az alaptörvény 17. módosítását, ami több fontos pontból áll. Erről egyébként a társadalmi egyeztetések oldalon lehetett véleményezni ezeket a dolgokat, intézkedéseket itt is megtaláljátok amúgy, vagy elolvasható, hogy mik is tartoznak ebbe bele. De ilyen például ugye, hogy a hivatalban lévő köztársasági elnök megbízása véget ér, ilyen, hogy 12 év lesz az országgyűlési mandátumnak a maximum ideje, és 12 év után kereshetsz melót. Nemzeti Vagyonvédelmi és Visszaszerzési Hivatal, szóval minden sarkalatos pontok erősen meghatározták Magyar Péter és a Tisza kampányát, úgyhogy kimegyünk és megnézzük, hogy milyen lesz ez a gyertyagyújtás a parlamentnél. A Köztér egyik műsorvezetője, Kuruc Dani szervezi, ő szervezte a Sándor Palotánál lévő első megmozdulást is, ahol Bede Zsoltot többek között arra kérte, hogy hagyja el a rendezvényt. És hát mostanában azért ezek a jobboldali megmondó emberek most már, hogy nincsen központi narratíva, legalábbis nagyon úgy tűnik, hát szinte naponta esnek egymásnak, vagy a Facebookon, vagy különböző műsorokba. Ebben most nem mennék bele, mert most nem ez a lényeg. Hát valami egészen filmszínház, amit ők is csinálnak, úgyhogy hol van ennek még a vége, és nyár közepe van. Kifejezetten nem uborka szezon, hanem egy politikával átfűzött nyár ez is, mint a tavalyi, mint a 2024-es. Úgyhogy igazából Magyar Péternek egy valami biztosan köszönhető, az az, hogy a politikai és közéleti érdeklődést az gyakorlatilag így az egekbe emelte a magyar választópolgárok kedvébe. Teljesen mindenki ezzel foglalkozik nagyon sokszor, meg olyan emberek is, akik eddig nem ezzel foglalkoztak, és valószínűleg, hogyha ő nincs, akkor ez sincs. De hát ilyen hatásokat ér maga az Antikrisztus, ahogyan Bencsik úr fogalmazott. Ez a Magyar Péter egy modern Antikrisztus. Itt van velem Kuruc Dániel, a Köztér YouTube csatorna alapítója. Szia! Azt szeretném kérdezni tőled, hogy honnan jött ez az eseménynek az ötlete, ami ugye ma itt lesz a gyertyagyújtás a 17. alaptörvény módosítás miatt? A június 7-i tüntetésünkön esetleg ott voltál? Na hát ez annak a következménye. Ugye akkor lényegében abból a bluffből, amikor május 31-jel ugye azt mondta Magyar Péter, hogy mondjanak le, ha nem mondanak le, akkor irgum-burgum, nem mondtak le, és akkor most egy elég antidemokratikus eszközhöz folyamodott, egész pontosan pár nappal ezelőtt Facebookra kiírta a medencéből, hogy abban az esetben, hogyha Súlyog Tamás nem mond le, akkor abban az esetben megindítja a 5 napon belül a megfosztási eljárást. Na most ez lényegében Pokol Béla szerint kimerítheti a BTK 254-es paragrafust, ami azt jelenti, hogy alkotmányos rend megdöntése paragrafus, mert hogy fenyegette ezzel, ugye olyan opciót vázolt fel, hogy elmozdítják a hatalmából az államfőt. Magyarországon ez példanélkül álló. Szóval mi úgy gondoltuk, hogy nem kellenek beszédek, nem kell semmi extra, meg kell emlékeznünk arról, hogy ez az egyik legsötétebb napja az újkori magyar demokráciának, mert a kétharmad birtok az nem azt jelenti, hogy a mandátumot meg kell szakítani, mandátumot ki kell tölteni, és utána őt le lehet váltani, ha akarják. Mandátumot nem szoktak megszakítani Európai Unióban, nyugati demokráciákban. Ez egy vörös vonal. Ráadásul ez az alaptörvény 17. módosítása visszaható hatályt is tartalmaz, például az országgyűlési mandátumokra, ez pedig szintén egy vörös vonal. Megjegyzem, az Európai Jogok Emberi Nyilatkozata ezt tiltja, tehát valószínűleg a 30-at egyébként ez meg sem éli már ez a jogszabály, de ma például Gulyás Gergő ezért mondott le. Szóval mind mentálisan, mind morálisan még nagyobb gödörbe kergette az országot Magyar Péter kormánya ezzel az alaptörvény 17. módosításával, úgyhogy most mi azért fogjuk meggyújtani a gyertyákat, mécseseket, hogy egy kis fényt vigyünk
megyünk a sötétségbe. Ez a kormányzás nyúlhat esetleg még erősebb, antidemokratikusabb döntésekhez? Hát persze, hát ugye az csak egy ízelítő volt, hogy elvitték a Szakács Istvánt ügyészségi jóváhagyás nélkül. Tehát, hogy ez azt jelenti, hogy a hatóságok megpróbálnak egymáson túlicitálva minél jobban megfelelni a kormányzati akaratnak. Félreérthetik, hogy mi az a kormányzati akarat. Szakács István esetében például ez történt. Ha Szakács István ügyvédje Gaudi Nagy Tamás akarja, akkor akár elviheti Strasbourgig is, egy elég komoly kártérítési pert tud majd a magyar állam nyakába akasztani, de ez csak egy, tehát hogy ugye hírek voltak már arról, hogy mindenféle volt Fidesz politikus, többek közt Orbán Viktort is vád alá akarnak helyeztetni. Hát én írtam egy cikket arról, hogy ez akár jelentheti majd az út a polgárháborúba programot, hiszen ilyet sem nagyon szokás Európában, hogy az utód az elődöt börtönbe juttatja. Ez nem egy szép európai hagyomány, ennek nagyon jó lenne, ha még most itt véget érne, mert azért a magyarok egy kedves kultúrált nép. Hozták magukkal az emberek a mécsest, a gyertyákat, de egyébként van, aki többet hozott, és így osztogatja őket, úgyhogy mécsesekből nem lesz hiány itt ma. És közben megjelent itt a Fidesz frakció egyes tagjai, Annyi Szabolcs, Takács úr és Radics Béla. Németh Balázs is megérkezett. Azt szeretném kérni mindenkitől, hogy aki hozott mécsest, az próbálja meg ide a kereszt alakot tartva letenni, de még lehetőleg ne gyújtsa meg. Ha valaki meggyújtotta, semmi baj, maradjon úgy, csak tegyük le, nem sokára a Dani fog mondani egy imát, akkor megkérek mindenkit, hogy majd álljuk körbe a keresztet, amennyire lehet, és akkor majd az ima után meggyújtjuk a mécseseket, jó? Köszönöm szépen! És egy nagy keresztet formál majd a gyertyák és a mécseseknek az összerakása. Itt van velem Takács Péter, a Fidesz országgyűlési képviselője. Azt szeretném kérdezni öntől, hogy miért gondolták fontosnak, hogy megjelenjenek ma este itt? Hát ez az egész nap arról szól ma, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy micsoda vörös vonalat lépett át a Tisza Párt és Magyar Péter, hogy a modern demokráciában 1990-től napjainkig ilyen durva seb nem esett a magyar demokrácián és jogállamon. Az a helyzet, hogy a képviselők még csak nem is értik, hogy mihez asszisztáltak ma. Látom, hogy felállva tapsolnak olyan intézkedésekhez, mint a választójog durva korlátozása, amivel nem csak a fideszes képviselők vagy ellenzéki képviselők nagy részét lehetetleníti el, mert ez mindenkinek az egyéni problémája, de a választókat korlátozzák vele nagyon durván, és nézik le a magyar embereket. Azt gondolják magukról, hogy Magyar Péter és 141 tízás képviselő okosabb a magyar népnél. Tehát majd ők eldöntik, hogy ön vagy én, vagy akik most itt vannak, és akár a Tisza szavazók is kire szavazhatnak, meg kire nem. Ez egy nagyon durva seb a magyar demokrácián, és mindig elmúlt 16 éveznek meg, hogy a Fidesz diktatúrát épített, meg jogállamot leépítette, és ugye ilyenek jöttek, és a Tisza megint ide küldte a provokátorait, ezek az ő eszközrendszerük, ez az ő eszközrendszerük. Még egy rövid kérdés, hogy azért jelenleg a Fidesznek eléggé, illetve a KDNP-nek közösen eléggé korlátoltak azért a lehetőségei. Ön hogy látja, mi lehet ennek a következő 4 évnek akár feltámadása? Lehet-e ezeket a folyamatokat úgy visszafordítani, hogy hát itt azért egy nagyon erős kétharmad van? A parlamentben nyilván korlátosak a lehetőségek, de azért vannak eredményeink. Tehát például az, hogy a földtörvényt sikerült kivetetni
azok közül és a nemzeti vagyon védelméről szóló törvényt sikerült kivetetni egy hosszú és kitartó parlamenti vitának köszönhetően, azok közül a törvények közül, aminek leszállították a garanciális szintjét, az szerintem egy nagy eredmény. Igaz, hogy Tisza ebben a kétharmados ciklusban így is eladhat gyakorlatilag azt, amit akar, de azt, hogy ebben a kérdésben visszaléptek, az például a mi parlamenti munkáknak köszönhető. És hát természetesen vannak parlamenten kívüli eszközök is. Mögöttem még folyik a gyertyagyújtás, mécses rakás, mi azonban elindulunk hazafele. Nem szerettem volna itt ilyen nagy kérdezgetésekbe belemenni, főleg nem akkor, mikor már imádkoztak az emberek, meg a himnuszt éneklik. Azért ezt tudjátok, nekem én ezt így szeretem tiszteletbe tartani. Tudom, hogy vannak olyan riporterek, akik ugyanúgy teszik fel a kérdést, de én azért mindig ezt... Én nem vagyok riporter, de hogy így mindig erre próbálok odafigyelni. Ennyi magyarság, nemzetiség az van bennem, hogy arra 2-3 percre le lehet állni, illetve mivel nagyon sok ember itt azért így tényleg imádkoztak meg minden, ezért nem mentem oda zargatni, nem is az volt a célom, hogy itt most mindenkit kikérdezzek, de úgy voltam vele, hogy egyrészt a szervezőt, Kurucz Danit mindenképp szeretném megkérdezni, mert szerintem egyébként a köztér az hát nagyon kevés olyan jobboldali média van, amire azt mondom, hogy na igen, ezt érdemes követni, de egyébként a köztér abszolút ehhez tartozik szerintem. És megint el kell mondjak valamit, ha már ilyen baloldalinak gondolom magam, és egy baloldali kritikát fogalmazhatok meg, az az, hogy míg a jobb oldal az ellenzékben is dolgozik, vagy legalábbis vannak olyan emberek, akik próbálják újra építeni hát ha nem is a Fidesz brandet, de hogy így magát a patrióta brandet, addig el kell mondani, hogy a baloldal az szokása szerint semmit nem csinál, meg se szólal, nem úgy baloldal, hát igazából a Jámbor András videókon kívül, meg így egy-két ilyen videón kívül gyakorlatilag tényleg teljesen halott ügy a baloldal. Ez nekem baloldaliként különösen fájó, de hát megint csak azt tudom elmondani, hogy már sokszor elmondtam, és szerintem a baloldal igenis nem gyakorol önkritikát, hogy a jobb oldalra tényleg igaz az, hogy ők dolgoznak, addig a baloldal az meeting hátán tart. A baloldalnak az, hogy például egy ilyen mécses gyújtást, vagy bármit megszervezzen, hát ez legalább 18 meeting és 36 hét, tehát hogy mire eljutunk valahonnan valahova, ez a baloldal. Örülök, hogy velem voltatok, ne felejtsetek el lájkolni, vagy diszlájkolni, vagy kommentelni, ti mit gondoltok erről, valóban vége van-e a demokráciának Magyarországon, és holnaptól a diktatúra szagát érezzük meg, vagy hát pontosabban 5 nap múlva, mert ennyi ideje van súlyoknak a lájgőzős dolgok, vagy pedig ez csak egy humbug, és ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, és beszélgessünk erről a baloldali, jobboldali kérdésről. Valóban nem dolgozik a baloldal, és a jobboldal pedig tényleg egy melós jobboldal? Ti hogy látjátok, ezt írjátok meg nekem kommentbe. Sziasztok!